A mai keresztény vagy csupán humánusan gondolkodó emberek számára is kihívás a háborús övezetekből menekült emberekhez viszonyulás. Erről Vittikov Tamás polgármester beszélt augusztus 20-án. Ifjú polgárőrök segítenek a bűnmegelőzésben. Az érettségihez szükséges 50 órás közösségi szolgálatot teljesítik a fiatalok. És Idesüs Budaörs, szombaton egésznapos felpesdülést ígérő programokkal és koncertekkel búcsúztatják az idei tikkasztó nyarat. Kezdődik a Városi Magazin. A stúdióban Kállai Lajos. Jó estét kívánok! Augusztus 20-a az első magyar Árpád-házi király Első István szentélyavatásának évfordulója, a keresztény magyar államalapítás emléknapja. A változékony időjárás miatt idén a Mindszenti iskolában tartották meg az ünnepséget, a budaörsi fúvószenekar és a Piros Rózsa dalkör előadásának kíséretében. Vittinkov Tamás polgármester ünnepi beszédében Szent István fiához intézett intelmeit és Ferenc pápa torinói beszédét is idézte. Szent István munkásságát méltatva a polgármester kijelentette, idézem, az igazi vezetők éppen azok, akik a bonyolult kihívásokra úgy találnak hatékony megoldást, hogy közben megőrzik emberségüket, és nem adják fel szilárd erkölcsi és elvi álláspontjukat sem. Idézet vége. Az ünnepi gondolatok után a budaörsi egyházak képviselői megáldották az új kenyeret. A szitáló eső miatt idén a Mindszenti József Római Katolikus Általános Iskola átriumába invitálta a budaörsi fúvószenekar augusztus 20-án az ünnepelni vágyókat. A sikeres megszállás után kalandozó hadjáratainkkal rengeteg keserűséget okoztunk az akkori Európának. De idővel számunkra is világossá vált, ha itt akarunk maradni, ha itt szeretnénk megtelepedni, és szeretnénk beilleszkedni az európai népek közösségébe, akkor tartósan nem rendelkezhetünk be erre az életmódra, amit mellesleg a katonailag erős államok nem is tűrtek volna el. Meg kellett tapasztalnunk azt is, hogy a tőlünk nyugatra működő társadalmi rendszerek hatékonyabbak és stabilabban biztosítják a lakosságuk számára a megélhetést, mint a miénk. Felismerni és elfogadni nem volt könnyű ezeket a tényeket, hát még a hétköznapi életbe átültetni a változásokat. Gyakorlatilag fenekestül kellett felforgatni mindent. A társadalmi és a gazdasági viszonyokat, a viselkedést, a hitrendszert, a jogszokásokat, mindenkinek újra kellett tanulnia mindent. Vittinkov Tamás, a település polgármestere, már a korábbi évek hagyományainak megfelelően idézte fel államalapító Szent István történelmi és államférfiúi érdemeit, párhuzamba állítva a ma politikájával Imre Herceghez írt intelmeinek néhány gondolatát. Azoknak az eseményeknek a tükrében, amelyek ma foglalkoztatják az országot, nehéz is lenne megkerülni, hogy felidézzük, miket is gondolt István király a külföldiekről, az idegenekről. Ezzel kapcsolatban így inti fiát. Mert az egynyelvű és egyszokású ország gyenge és esendő. Ennél fogva megparancsolom neked, fiam, hogy a jövevényeket jó akaratúan gyámolítsad és becsben tartsad, hogy nálad szívesebben tartózkodjanak, mint sem másutt lakjanak. Mindenütt és mindenekben a szeretetre támaszkodva, ne csak atyafiságodhoz és a rokonságodhoz, vagy a főemberekhez, avagy a gazdagokhoz, a szomszédhoz és az itt lakókhoz légy kegyes, hanem még a külföldiekhez is, sőt mindenkihez, aki hozzád járul. Légy irgalmas, minden erőszakot szenvedőhöz, őrizd szívedben mindig az isteni intést, irgalmasságot akarok, és nem áldozatot. Ő valóban keresztény volt, így kötelezte az a hitrendszer, amelyet őszintén magáénak vallott. Természetesen a mai keresztény, vagy csupán humánusan gondolkodó emberek számára is kihívás a háborús övezetekből menekült emberekhez való viszonyulás. Ez nagyon is hangsúlyosan és bőven található útmutatás a Bibliában. Elég, ha a Máté evangéliumában olvasható példabeszédre gondolunk, idegen voltam és befogadtatok. Nem részleteszem, hisz e rövid mondat is világos üzenet, gondolom, plébános úr és a jelenlévő többi lelkész ennél sokkal pontosabban és precízebben tudna erről a kérdésről beszélni. De a mai ember számára egészen egyszerűen és világosan fogalmazott Ferenc pápa is nemrégiben egy
Torinóban elmondott beszédében. Először is arra emlékeztette a hallgatóságot, hogy ő maga is migránsnak számít, hiszen családja egykor Piemonte tartományban vándorolt ki Argentínába. Majd egy rendkívül kemény megfogalmazás következett. A menekültek visszautasítása háborúval ér fel. Ez erőszak. Ez gyilkosságnak nevezik. Bennünket, keresztényeket is az a veszély fenyeget, folytatta a pápa, hogy engedjük, megbénítson minket a jövőtől való félelem, és a múlt dolgokban keressünk biztonságot, vagy egy zárt társadalmi modellben, amely inkább kizár, mint befogad. Így beszél egy ember. Ember. Csupa nagybetűvel. Természetesen sem István korában, sem ma nem jelenti a humánumot az, hogy homokba dughatnánk a fejünket, és szőnyeg alá söpörhetnénk a valóban hatalmas problémát jelentő helyzeteket. Az igazán vezetők éppen azok, az igazi vezetők, akik ezekre a bonyolult kihívásokra úgy találnak hatékony megoldást, hogy közben megőrzik emberségüket, és nem adják fel szilárd, erkölcsi és elvi álláspontjukat sem. Többek között ezért emlékezünk még 1000 év országlása után is Szent Istvánra, mert ő ilyen módon oldotta meg a konfliktusokat. Magyar népünk áldott szentje, 1000 évünk drága kincse, hozzád szólunk István király, országodért imádkozzál. A Piros Rózsa dalkör hagyományos ünnepi műsorát követően Varga János római katolikus plébános szólt a megjelentekhez. Az Úr Jézus azt mondta, a bölcs ember, ha valami komolyat épít, a sziklára építi. 1000 év kapcsán, vagy talán mindent megidézve, akár összehagyjuk, akár kivonjuk belőle azt, ami negatívum, 1000 év kapcsán és után valahogy a mi Szent István királyunkról elmondhatjuk, hogy az a bölcs ember volt, aki az Úr Jézust nagyon megfigyelte, megjegyezte, nagyon kötődött hozzá és kötötte hozzá az életét. Mert azt mondja az Úr Jézus, hogy a bölcs ember, ha valami komolyat épít, a sziklára építi. Szent István egyházépítő munkájának dicsérete után először Vattamány Sándor görögkatolikus parókus kért áldást az idei kenyérre. Könyörögjünk, hogy őrizzen meg Isten ezen város, minden város, községet és vidéket, az éhségtől, mirigyhaláltól, földrengéstől, vízáradástól, jégveréstől, tűzvésztől, háborútól, idegenek betörésétől és minden belső viszálytól, s hogy a jóságos és emberszerető Isten irgalmas jó akaratú és engesztelékeny legyen irántunk, s hárítsa el tőlünk ellenünk támadt összes haragját, mentse meg minket a ránk nehezedő igazságos megfenyítéstől, és könyörüljön rajtunk. Amen. Úr Jézus Krisztus, mi Istenünk, ki az 5 kenyeret megáldottad, és az 5000 embert megelégítetted. Most Isten magadrunk, áld meg ezen kenyeret, sokasítsd meg ezen városban, és az egész világon, s az azokból ízlelő híveket szenteld meg, mert te vagy Krisztus Istenünk, ki mindeneket megáldasz és megszentelsz. Azért téged dicsőítünk a te kezdet nélküli atyáddal, legszentebb jóságos elevenítő lelkeddel együtt, most és mindenkor és örökkön, örökké. Amen. A görög katolikus parókus áldását követően Varga János római katolikus plébános is megszentelte a kenyeret. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. A megszentelt kenyereket az ünnepség végén Bittinkoff Tamás budaörsi polgármester és Varga János római katolikus plébános közösen szelte fel, majd szétosztották a megjelentek között. Ifjú polgárőrök segítik felnőtt társaik bűnmegelőző tevékenységét. A fiatalok közül többeket a családi minta vonzott a szervezethez, mások pedig az érettségihez szükséges 50 órás közösségi szolgálatot tudják így teljesíteni. A 10 évesek feladatai között vállalták például, hogy az ingatlanok védelméről szóló szórólapokat terjesztenek, és egyszerű védelmi eszközöket osztanak ki az időseknek és a rászorulóknak.
A polgárőrök általában a rendőrökkel közösen a város fokozottan veszélyes helyeit ellenőrzik, vagy az éjszakai közbiztonságra vigyáznak a járőrzéseik során. Miután nekik a sok-sok munka mellett a közösségi feladatok ellátására már kevesebb idejük jut, így segíthetnek a munkájukban az ifjú polgárőrök. Bilisics Bálint a családi tradíciót folytatva szívesen kapcsolódott be a munkájukba. Kettőféleképpen kerültem kapcsolatba a polgárőrséggel. Az egyik kézen fekvő az, hogy édesapám, dr. Bilisics Péter, hát ő a Pest megyei polgárőrség elnöke, kézenfekvő volt, hogy így családon belül, de megtapasztalom én a polgárőrség. Másodrészről viszont én ebbe szeretek részt venni, és hogyha tudok, akkor segítek a munkájukban, mint ifjú polgárőr. Általában milyen feladatokat vállalhatok, és hát miben tudtok segíteni, mint ifjú polgárőr? Igazából az elsődleges, amit ki tudnék emelni, az a rendőrökkel való járőrözés. Ez gyalogos szolgálatot jelent általában. Így tudjuk hasznosítani az idegen nyelvtudásunkat. Például, hogyha egy turista eltévedne, vagy egy turista eltévedne, akkor útba tudjuk igazítani. Például én tudok angol és német nyelven, meg tudom értetni magamat, ezáltal tudunk segíteni a rendőrök munkájába. Ezekkel, ami a kezedben van, hogyan tudtok segíteni és mi célt szolgálnak? Ezt az embereknek tudjuk szétosztani, postaládákba tudjuk bedobni. Ezen találnak egy részletes tájékoztatást, hogy miképpen tudják a értékeiket megvédeni, lakásukat esetleg nyaralás közben biztosítani. Fontos tudnivalók vannak benne, amik mindenkinek csak segíthetnek. És az a másik eszköz? Ez egy riasztóék. Ezt arra tudjuk használni, hogy az idősebbeknek, vagy esetleg a szociálisan egy kicsit hárnyosabb helyzetűeknek szét tudjuk osztani. Ők ezt nagyon egyszerűen az ajtókhoz betámasztják, hogyha be van kapcsolva, ez hangos lesz, bekapcsolom, ez be van szorulva az ajtóhoz, hogyha valaki kívülről erőszakosan megpróbál kinyitni, akkor lenyomódik ez a kis kampó, ezzel együtt aktiválódik ez a hanghatás, ami elriasztja és egyben felkelti a házban tartózkodókat. Gatner Mercedest is a családi példa vezette az ifjú polgárőrök közé. Ő bárhol szívesen segít, ha erre lehetősége van. Apukám által keveredtem bele, nagyon tetszett, amit csinált, hogy ilyen sok mindent tett a városért. Gatner Istvánról van szó, és mivel nekem sokat mesélt erről a polgárőrségről, így nekem nagyon megtetszett, mivel én rendőr szeretnék lenni, ha nagyobb leszek. Így rendészeti szakközépiskolába mentem. És anyukám is az, nővérem is, nagybátyám is, mondta az egész család polgárőr. Ő Bálinthoz hasonlóan elsősorban a közösségi munkában, szórólapozásban tud segíteni. A tél közelettével ők szokták az idős rászoruló emberekhez eljutatni a széndioxid érzékelőket is, megelőzve ezzel sok életveszélyes helyzetet, ami a téli tüzelés során alakulhatna ki. Idősebb embereknek ajánljuk, de azért a fiataloknak is, ha éjszaka elalszanak, és szénmonoxid keletkezik a házban, akkor ez beriaszt, és így felkelnek, és még ki tudnak időben menekülni, és a tűzoltókat kihívni. Olyan fiatal emberekről beszélünk, hölgyekről és urakról, akik tenni akarnak a szűkebb vagy tágabb életterükért, és az egyik feladatukért azt vállalták, mondjuk azért, mert a jövőben rendészeti vonalon szeretnének tovább tanulni, hogy ifjú polgárőrként bele csöppennek a hétköznapi életben. Azt próbáltam elmondani, hogy különösebb feltétele nincs, hiszen hogyha betöltötte a 14. életévét, megvan az általános iskolai végzettséget, tehát el kell végezni, akkor ő már tagjai sorába léphet az ifjú polgárőröknek. Nyilván büntetlen előéletűnek kell lenni, de hát talán 14 éves korosztályban még ezt annyira nem kell hangsúlyoznom. És ha ők feladatokat látnak el, inkább prevenciós, megelőző feladatokkal, tehát lelátogatják a környezetükben lévő időseket, mozgásokban korlátozott a nagycsaládosokat, és megpróbálják megkérdezni, hiszen minden évszakban van arra lehetőség, hogy segítséget nyújtjunk a másnap a bevásárlásban, gyógyszerbeszerzésben, tüzelőbeszerzésében, itt a nyár idusán, ugye a nagy melegben, hogy fogyaszt elég folyadékot az idős hölgy vagy úr, illetve hát az öltözködés, és ugye hajlamosak az öregebbek túlöltözni magukat, és hát bizony tudnak akkor ilyenkor szólni az ifjú polgárőrök, hogy egy-két réteggel kevesebb kell lenni. De hát itt van az egyik legfontosabb feladatuk, hogy a környezetükre is oda tudjanak figyelni, a környezetvédelem. Tehát a parlagfű, az olyan illegális szemétlerakóknak a felfedezése nem olyan régen volt a felső határútban, amikor észlelték, hogy nagy mennyiségű szemét keletkezett, és a lakókkal összefogva ifjú polgárőrök, polgárok és az állampolgárok
A BTG-nek köszönhetően három konténernyi szemetet összegyűjtve elszállították a Felsőhatárút és környékéről. Én azt gondolom, hogy ezek a szürke hétköznapoknak a mindennapi hőstettei, hogy nem kell szólni, nem kell kérni, hanem észlelik és megoldják. Ilyen feladatra nem is olyan régen került sor. Igazott nem az illegális szemét, hanem a parlagfű takarítás volt a cél. Az embereknek most már kezd tudomásra lenni a polgárőrökről, kezdik megismerni a munkásságukat, de itt ki szeretném emelni azt, hogy például a környezettudatos gondolkodás egy nagyon fontos szempontunk. Itt a legjobb példa, amit fel tudnék hozni, hogy most voltunk egy táborlátogatáson, ahol részt tudtunk venni. Egyrészt a gyerekeknek egy kisebb betekintését nyertük az életébe, másrészt egy nagyon fontos problémával találkoztunk, és tudtunk segíteni az ott lévő embereken, ez pedig a parlagfű. A parlagfűről azt kell igazániból tudni, amit mindenki nagyon jól tud, hogy ez egy nagyon káros gyomnövény, nagyon erős allergén reakciókat tud kiváltani. Mi pedig el tudtunk menni, és mint polgárok tudtunk segíteni azáltal, hogy feltérképeztük, és segítettük, vagyis hát megkezdtük az írtását. Kevesen tudják, de az ifjú polgárőr szolgálattal a középiskolások kötelező 50 órás közösségi munkája is kiváltható, így aki ezen a területen szeretné kamatoztatni a képességeit, azt szívesen látják a Polgárőr Egyesület tagjai. Idén is lesz Budaörsnapja, méghozzá az idesős Budaörsnapja. Itt van a stúdióban Gécigán Szilvia, a polgármesteri hivatal kulturális ügyintézője. Kezdi csak, ami jó estét kívánok. Augusztus utolsó hétvégéje, augusztus 29 most az időpont. És amikor én mindig kérdezem, hogy mi különbség van a Budaörs Fesztivál és Budaörsnapja között, akkor mindig azt hangzik el, hogy Budaörsnapja az inkább egy helyi rendezvény. Hát most mennyiben lesz helyi rendezvény az idesős nap? Jó estét kívánok, köszöntöm a kedves televízió nézőket is. A idesős Budaörs napja, illetve a Budaörs Fesztivál között a jelentős különbség igazából az, azon túl, hogy mind a kettő városi rendezvény, tehát az nem különbség, hogy az egyik az egy egynapos rendezvény, ez az idesős Budaörs napja, míg a fesztivál, ahogy a neve is azt sejteti, az egy többnapos rendezvény, itt a városunkban azt májusba tartjuk, általában 4-5 napon keresztül nagyon nagy programkínálattal és nagyon sok rendezvénnyel, míg az idesős Budaörs napja az egy nyárbúcsúztató, egy iskolanyitó, egy szezonnyitó rendezvény, egy családi rendezvény, családi program, városunkban nagyon nagy hagyománnyal, és ez csak egy napra szól, idén pedig augusztus 29-én lesz. Igen, az én emlékeimben is így van, hogy legelőször így nyár végén tartottak egyszer csak egy ilyen iskolanyitó, nyárbúcsúztató fesztivált, és aztán az annyira jól sikerült, hogy hagyomány lett belőle. Így van, annak az apropója az volt, ez egy érdekesség igazából szerintem már így a város történetében is, hogy akkor lezárták a főutat, mert felújították ugye ezt a 100-as utat, ami a városunkat kettészeli, és nagyon meghatározó, nagyon nagy forgalmat bonyolít le, és így az embereknek az egy kisebb, nagyobb fennakadást okozott, míg ennek az útnak a renoválása, helyrehozatala történt egy 10 évvel ezelőtt, és ennek apropóján a város vezetése úgy döntött, hogy amikor átadja az utat, akkor egy kisebb szabású rendezvényt kerít köré, ez volt a Budaörs napja, akkoriban még ez úgy nézett ki, hogy leginkább a helyi csoportok, néptánccsoportok, nemzetiségi önkormányzatok néptánccsoportjai, helyi kézművesek jelentek meg a rendezvényen, tehát igazából tényleg mondjuk egy nagyobb falusi rendezvény volt, vagy egy kisvárosi rendezvény, és ez az évek során ugye változtak az igények, változott a program összetétel is, és úgy gondolom, hogy Budaörsnek, illetve úgy gondoljuk, hogy Budaörsnek ez az egyik legnépszerűbb családi rendezvénye de miért az változott? Évek során. Nem tud minden évben fellépni ugyanaz a néptánccsoport, ugyanaz az énekkar, vagy az már nem elég? Hát fel tudna minden évben lépni, de hogy nem, de igazából ugye mi emberek törekszünk arra, hogy változatosan éljünk, különböző programokra szeretünk eljárni, amit már láttunk egyszer, azt nem mondom, hogy nem nézzük meg még egyszer, de igazából szeretjük az újat, és ugyanez jellemző ugye a városi lakosokra is, budaörsiekre is, és szeretik azt, hogyha minél többféle stílusban, minél többféle programot hozunk el számukra. De akkor így nem sérül az eredeti célkitűzés, hogy a helyieknek legyen egy bemutatkozási lehetőség? Nem igazán sérül.
sérül, átkerültek a hangsúlyok ugye az évek során. A helyiek mindig szerepet kapnak benne, mindig van lehetőségük arra, hogy bemutatkozzanak, fellépjenek, a különböző nemzetiségi tánccsoportok is szerepet kapnak benne. Idén például a Wunderkäfen német nemzetiségi tánccsoport fog föllépni, illetve a Vivace mazsorettesek, a budai fitness suli, és akkor ez évről évre mindig megjelenik. Nem csak a Budaörs napján, de a Budaörs fesztiválon is, tehát erre különösen szoktunk figyelni szervezőként, hogy aki helybéli, az is meg tudja magát mutatni. És hogy ugye az iskolában arról beszélünk, hogy nem elég már úgy tanítani a gyerekeket, mint régen, hogy kiáll a tanár és mondja azt, amit meg kell tanulni a gyereknek, hanem be kell őket vonni, együtt kell dolgozni, együtt kell munkálkodni. Az ilyen programokban is azt látom, hogy egyre népszerűbbek azok a programok, amik interaktivitást igényelnek. Tehát ami nem arról szól, hogy valaki felmegy a színpadra, valamit előad, amit meg lehet nézni, és kész, maximum táncolni lehet rá. Egyre több az olyan program, ami a közönséggel együtt zajlik. Most is lesznek ilyenek. Most is lesznek ilyen programok, hogy ne, és tény és való, hogy ez így van, egyre inkább szeretnek az emberek bevonódni a programokba, részesei lenni, nem csak magán a rendezvény napján, hanem annak előtte is, tehát a szervezésben is nagyon sokan támogatnak minket, részt vesznek ebben. Gondolok itt például a helyi civil szervezetekre, akik évről évre egyre nagyobb számban vesznek részt, nem csak a Budaörs napja rendezvényein, de a fesztivál rendezvényein, vagy akár a Vigasság és az adventi rendezvényekre is gondolhatunk ilyenkor. Tehát ők is megjelennek különböző programokkal, bemutatkozásokkal, ahol közelebb tudnak kerülni ugye a helyi lakossághoz. Itt például konkrétumként említhetem az Idesűs programjában a Budaörsi Önkéntes Tűzoltó Egyesületnek a programját, ami egyre népszerűbb, már igazából nem tudunk neki akkora helyet biztosítani, amekkora közönség összegyűlik ennél a bemutatónál, vagy akár a Lovás Kutyás Egyesületnek is rendszeresen szoktak lenni programjai, ők most idén nem jönnek, viszont kitelepülnek rendszeresen a Kertészek és Kertbarátok Egyesülete, idén jön például a Vörös Kereszt is, egy véradást is szervez arra a napra, tehát hogy nagyon sokan ilyen formán is aktívan részt vesznek benne. A programoknál, pedig a színpadi programoknál is szintén megjelenik ez az interaktív tevékenység, tehát a gyerekkoncerteknél is, illetve hát a felnőtt koncerteknél is azért van erre alkalom és lehetőség, de inkább a gyerekkoncerteknél. Igazi érdekesség lesz az idei Idesűsben, talán pont a nyitó program, a Gubás Gabi Biomese című produkciója és biomese, így van. A címe az árulkodó, mert hogy Gubás Gabi tudva levő, hogy egészséges életmódot folytat, a bio ételeket preferálja, és a természetgyógyászathoz fordul, hogyha betegségről van szó, és ezt a szemléletet próbálja az együttessel, illetve a zenével, tánccal, mókával átültetni a gyerekek fejébe is, megszerettetni velük a nem kifejezetten bioételeket, de a chipszek, csokoládé helyett a gyümölcsöket, zöldségeket, tehát erről szól ez a koncept. Igazi szemléletformáló is, és ez is egy nagyon interaktív produkció lesz. Igen, csak itt attól félek igazából, hogy mintha mostanában az lenne a trendi, ami teljesen természetes, és ami nem természetes, az nem is trendi. Na mindegy. Hát ez igen, ez egy másik beszélgetésnek a témája lehet, igen, majd. A színpadot szokás szerint felállítják majd ott a CBA előtt, a körforgalomnál, de egészen a főúton sokáig lesznek különböző programok és rendezvények, és ahogy olvastam a plakáton, most először az Ifjúsági Klub is bekapcsolódik a programsorozatba, az Ifjúsági Klub előtt is lesznek különböző rendezvények. Így van, bekapcsolódik az Ifjúsági Klub is. Annyit pontosítanék, hogy nem először, tehát már volt olyan év, amikor bekapcsolódtak. Volt úgy, hogy maga az Ifjúsági Klub volt helyszín, mint ahogy idén is, illetve a tavalyi évben pedig kitelepült kompletten az egész Ifjúsági Klub egy sátorba egy egész nagy csapattal, és ilyen formán bekapcsolódik különben a Jókai Mor Művölődési Központ is majd a rendezvénybe, illetve a Budaörsi Latinovics Színház is jelen lesz ott a vásár
forgatagban. Az ifjúsági klubot azt nem véletlenül kérdeztem, mert hogy ők egy graffiti pályázatot hirdettek, és valahogy úgy szól ez a pályázati felhívás, hogy a győztes kipingálhatja az ifjúsági ház bejáratát. Igen, ez egy nagyon érdekes téma. A kivitelezéséről talán a ifjúsági klubot kéne pontosabban majd megkérdezni. Én is ennyit tudok róla, tehát meghirdették ezt a pályázatot, és ezen a napon fogják a győztest is kihirdetni, illetve meg lehet majd tekinteni. Az, hogy erre a napra készül-e el maga a fal, azt még nem tudom, azt nem árulták el nekem. Én úgy olvastam, hogy ezen a napon, de ha megengedi, csak puskázok, mert én nem hoztam be a saját papíromat. BTG Kft. Kukás autó bemutató. Na, ez egy újdonság. Ez is egy olyan újdonság, ami egy-két éve jelent meg a rendezvény program sorában, olyan formán, hogy ugye az intézmények is kitelepülnek. Ez egy olyan alkalom az év kezdése előtt, már mint az iskola kezdés előtt, amikor ugye be tudnak mutatkozni ezek az intézmények, de azon túl, hogy bemutatkoznak, az aktuális programjaikat, illetve a várható programjaikat is ajánlják. És kezdetben a Városi Úszoda és Sportcsarnok települt ki, népszerűsítve az Úszoda és Sportcsarnok programjait, majd ehhez csatlakozott a BTG Kft. Is olyan formán, hogy láttuk, hogy milyen nagy sikere van a tűzoltóautóknak, illetve kiegészítőknek, és gondoltuk, hogy egy ilyen kukásautó is, ugye ezt roppant nagy érdeklődésre tart számolt a gyerekek körében, akár kislányok is, és akkor megbeszéltük, hogy jöjjenek ki egy autóval, és ők is kapva kaptak az ötleten, és azóta már így az évek során talán ez a harmadik alkalom, hogy kitelepülnek a BTG munkatársak is ezzel az autóval, ami tényleg népszerű. Én tudom, nekem életem egyik legnagyobb élménye volt, amikor kiüríthettem egy kukát, de biztos, hogy nálam van így. Beszéljünk a színpadi programokról is, kik lépnek fel. Most is a délelőtt a gyerekekről és a családokról szól majd? Igazából az egész nap a családokról szól, ezen belül tényleg hangsúlyos szerepet kapnak a gyerekek, nem csak a színpadi programok miatt, hanem a vásári forgatagban elhelyezett különböző kézműves foglalkozások és bemutatók kapcsán. A délelőtt Gubás Gabival kezdődik, a Biomese című produkciójával, ahogy azt már említettem. Ezt követően pedig a Tűzmadarak produkciója lesz. Ez is egy igazi színfoltja lesz szerintem az idei idesűs rendezvénynek. A Tűzmadarak az este folyamán is föllépnek majd, illetve a városlakói találkozhattak is már velük adventi rendezvényeken. Tüzes mutatványt, zsonglőr mutatványokat adnak elő, de van egy olyan produkciójuk is, ami igazi ilyen régi hagyományos utcai vásári hangulatot idéz föl, egy ilyen zsonglőr cirkusznak hívjuk mi, amit elő fognak adni a délelőtt folyamán. Nagy érdeklődéssel várjuk, szerintem nagyon jó hangulatot fognak csinálni. Majd ezt követően következik a Budai Fitness Suli, illetve a Vivace bemutatója, és végül a délelőtti programot pedig a Wunderkäfer német nemzetiségi tánccsoport, a Csodabogarak zárják. Ennek az apropója talán azon túl, hogy ők szívesen jönnek fellépni, hogy miért pont ugye a német nemzetiségi, mert az idei évben díszvendége lesz a rendezvénynek Breszfeld testvértelepülésünk is. Breszfeldről az a hír, az az információ, hogy az eddigi polgármester már nem polgármester, elment nyugdíjba, és van egy új polgármester. Vele ugyanolyan jó a kapcsolat, mindegy, hogy ki a polgármester, mert hogy a testvérvárosi kapcsolat az a két település között van. Így van, jók az információk, és a kapcsolat az a két testvér település között az a 25 év során, már az eltelt 25 év során nagyon megszilárdult, tehát nem a polgármester fogja lényegében ezt eldönteni, befolyásolni, de természetesen nagyon fontos a városvezetés egy ilyen kapcsolat ápolásánál, illetve akár megújításánál is, amire most törekszünk. Ugye az a generáció, aki ezt életre hívta, az most már megöregedett, és van egy olyan szándék a két testvér település között, a két testvér település vezetése között, hogy ezt a testvérvárosi kapcsolatot megújítsuk, nem gyökereiben, hanem úgy, hogy minél több fiatalt vonjunk be. Ez a szándék elindult a két testvér település részéről, és az idei évben erre helyezzük a hangsúlyt. Ennek az egyik pillanata lesz az is, amikor ide jönnek, és az új polgármesterrel megismerik városunkat. És ők mit hoznak, mit mutatnak be?
ők nagyon népszerű programot fognak hozni, egy borkóstolóval fognak az idei évben kitelepülni. A tavalyi évben, amikor a 25 éves jubileum volt, akkor is itt voltak, akkor ételeket hoztak, német helyi specialitásokat, az is nagyon népszerű volt. Úgy gondolom, hogy idén is sokan fognak elmenni a Breczfeldiek sátrához, mert azon túl, hogy helyi borokat fognak kóstoltatni, vöröset és fehéret is, azon túl pedig egy oldtimer autó bemutatóval készülnek, ez egy igazi érdekesség lesz, egy igazi kuriózum, több autóval fognak Németországból ide utazni Budörsre, és azon túl, hogy ott a rendezvényen meg lehet őket tekinteni, ígéretünk van arra vonatkozólag, hogy egy-egy kört is lehet majd ezekkel az autókkal tenni a várospontján. Ez különösen érdekes lesz, de ha már testvérvárosokról gondolkodunk, nem ide tartozik, csak úgy elgondolkodtam rajta, hogyha megkérdeznénk egy budaörsit, vagy 10 budaörsit, akkor biztos, hogy az első helyen mindenki azt mondaná, hogy Breczfeld az a testvértelepülésünk, ez a legrégebbi testvérvárosi kapcsolat, budaörs, kapcsolata budaörsnek. Aztán még talán mondjuk 10 megkérdezettből 5 el tudnám mondani a szlovákiai Kisújfalut, és aztán itt véget is érne a sor. Pedig van mondjuk Görögországgal Pirgosza városnak a neve, amellyel testvértelepülési együttműködésünk van, de mintha ez úgy elhalna, tehát erről már úgy évek óta nem hallunk. És van egy szerbiai magyar kanizsa is, hát kiegészítem még, hogy akkor teljes legyen a kör. Ennek oka az, hogy egy-egy ilyen kapcsolat, mint ahogy az emberek közötti kapcsolat, a két félen múlik, és hol nagyobb intenzitással működik, hol kevésbé nagy intenzitással. A breczfeldi kapcsolat, illetve a kisújfalusi kapcsolat, ezek azok, amelyek nagyon nagy intenzitással működtek az évek során szinte minden évben. Az egyik település ugye nagyon közel található Magyarország határához, míg a másik, a breczfeldi, az lényegesen távolabb, tehát ebből is látszik, hogy nem a távolsága az oka ennek igazából, hanem maga a két település polgárai között lévő kapcsolatszál, amely ugye ez a mély gyökerekből indul mind a két település esetében, míg Magyar Kanizsánál, illetve Pirgosznál nem ilyenek ezek a szálak, nem ilyenek ezek a kapcsolatok, ezért nem tudják olyan intenzíven éltetni azt. A Magyar Kanizsai városunkkal, testvértelepülésünkkel évente egy-két alkalommal találkoztunk az eddigiekben, ott is történt egy városvezetésben változás, ezért itt most türelmesebben állunk a kapcsolathoz, míg a görögországi Pirgosszal igazából szinte teljes egészében megszakadt az aktív kapcsolat, formálisan létezik még a viszony, de már hosszú-hosszú éve nem volt rá példa, hogy kilátogattunk volna, vagy illetve ők itt tiszteletüket tették volna nálunk. Ez az érdekes, hogy egy testvérvárosi kapcsolatot létre lehet hozni, de olyanról még nem hallottunk, mondjuk váló per két testvérváros között, és hogy mondjuk megszűnik a kapcsolat. Ides és Budaörs napi augusztus 29-én, breczfeldi napokkal összekötve, vagy nappal összekötve. Igen. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk. Nagyon szívesen, köszönöm én is. A Budaörsi Televízió műsorának folytatásában az Évezredek nyomában című ismeretterjesztő sorozat 21. és egyben befejező részét nézhetik meg. A Camelon Jazzben tanévnyitó koncertje lesz holnap, vagyis 25-én kedden a Postárton, ha jobban tetszik a Postárton. A koncert este 8 órakor kezdődik, jegyeket a helyszínen is lehet vásárolni. Én már a köszönöm megtisztelő figyelmüket, Városi Magazinnal legközelebb hétfőn jelentkezünk majd, akkor Eldési Zoltán kollégám várja majd önöket. A jövő héten egyébként visszáll a régi rend, hetente 3-szor láthatnak majd Városi Magazint. Köszönöm a figyelmet, viszontlátásra!